Sziasztok! Sziasztok! Elkészült a 4. rész. Kezdjük is először egy kis közérdekű információval a csatornával kapcsolatban. Közeljövőben, illetve a jövőben igyekszünk a videóinkat úgy elkészíteni, hogy felirat készüljön hozzájuk magyar nyelven, illetve idegen nyelven is. Ehhez a videó beállításainál kell a feliratot beállítani és bekapcsolni. És akkor nézzük, hogy mi lesz a mai részben. Ebben a részben láthatjátok, hogy elmentünk egy Bafa-tó nevezetű helyre, ami eredetileg nem volt benne a tervben. Később találtuk, hogy mi lenne, ha ezt megnéznénk. Ez a különleges szikláiról ismert hely, hogy itt egy teljesen más típusú kőzet van, ilyen legömbölyített, hatalmas sziklák vannak. És valami kis paradicsomot találtunk, mert egy hegylánc között meghúzódó kis édesvízű tó, és zseniális helyeken motoroztunk. 2400 éves nekropoliszt, vagyis temetőt találtunk a város tetején, valamint csónakáztunk is a szemben lévő kis szigetre, elmentünk csetreszesekhez, ilyen kis boltokat néztünk meg. Igazi vidéki falu. Igen, az a nagyon-nagyon vidéki. Beleláttunk az igazi török kis valóvilágba. Úgyhogy szerintem nézzük is ezt. Arizona, noon on the 7th of June, when they highballed over the pass. Bulldog Mac with a cannon back and a Jaguar hauling ass. Kitty és Kornél bemutatja sárga csekkek nélkül. De szép helyen jövünk, gyönyörű. Itt vagyunk most, ide jövünk ehhez a tóhoz. Remek a menet. Megérkeztünk ide, gyönyörű helyen vagyunk. Elképesztő sziklák vannak itt, ott egy kis szigetecske, gyönyörű naplemente, szélturbinák a távolban, itt a vár. Nagyon sok kutya, macska, megyek. Ott pedig a sziklán csináltak a teheneknek egy elkerített kis karámot. Megyünk tovább, mert nem ez volt beütve, csak elnéztük az utat, és még megyünk egy pici kemping felé, hanem lesz az jó, akkor visszajövünk ide. Az a biztos, ha benn vagytok. Feljöttünk ezen a lépcsőn ehhez az elhagyatott kis épülethez, ami egykor egy bár lehetett, ott bent van egy pult, és hát az idő jócskán megette, elképesztő panorámája van, gyönyörű helyen, és így van elhanyagolva, sajnos. Lent németek vannak, van egy orosz és egy török lakókocsi is. Most pedig elindulunk itt a környéket felfedezni motorral. Szuper jó idilli helyen vagyunk, elképesztő paradicsomi környezet. Egyedül az árnyékolja be az itt létünket, hogy vannak kóborkutyák, és az este volt egy kis, hát elég nagy incidens, a datójánkat megtámadta az egyik kutya, a szuka.
Kornél alig tudta őket szétszedni, úgyhogy sajnos nem nagyon merjük itt kiengedni őket, bottal kell itt mászkálni. Egyébként az emberekkel nagyon jámborak, de a kutyára elég veszélyes. De mindegy, mi elindulunk, igaz, babám? Hova? Na hova? Megyünk motorozni. Megnézzük a hegyet. Megnézzük a hegyet. Körbenézünk itt, azért van ebben még 1-2 óra motorozás. Hát sziasztok, csacsikákok! Na, mi van? Hát írtó jó fejek vagytok. Olyan, mint a lenne rajta egy nagy kucsma. Igen. Jön ide hozzátok valaki tényleg itt, a semmi közepén. Videó! Jaj, videó! Nem baj, azt hittem, hogy fotó. De jó fej vagy. Elég lesz már. Bocsánat, menjünk már milyen egy temető náluk, tudod? Bejöttünk itt, megnézzük a kis helyi temetőt, és a helyi Törökországra jellemző temetkezési szokásokat. Itt ugye annyira a köves a talaj, hogy nem a földbe ássák a halottakat, hanem így a felszínen, vagy legalábbis nagyon alacsonyan ássák el őket. Vannak itt fiatal sírok is, 2017-es, 11-es, szépek. Hogy az az érdekes benne, hogy Európában a fejkövet, az emléket mindig befelé tesszük, ők meg mindig kifelé, és a temetőnek a kijárata az út felé teszik, és nem is a sír felé. Úgy nézem, hogy azok például családiak, ugye nálunk Európában ilyen emelt nincsen. Fülöp-szigeteken temetkeznek egyébként a föld felszíne fölé, ott egész egyszerűen csak egy beton szarkofágba teszik le a halottat, de gyakorlatilag a föld fölé, és bebetonozzák, és úgy írják rá a nevet, és azt maximum burkolják, vagy nem burkolják. Akinek van pénze, az burkolja, akinek nincs pénze, az gyakorlatilag egy beton szarkofágban fekszik. Nagyon érdekes, hogy az emberek hogyan gondoskodnak a halottaikról. A kőiparnak az egyik legszebb szépsége. Sajnos. Mögöttünk milyen táj van? Csend és nyugalom. Megálltunk egy csetresszesnél, ahol van chipstől kezdve kannák, gázpalack, itt ilyen kis aranyos gázpalackok vannak. Mindenes, a kenyére elfogyott. Nagyon jó, a tojástól a terményig, vagy a tápig. Minden. Elektromos sütő, mikrohullámú, söprű. Ez a kanna tetszett meg nekünk. 2300 forintért adják, és 50 literes. 50 literes, alulfogó, fölülfogó. Nagy Devision. Igen. Megálltunk itt még egy csetreszesnél. Itt is ugyanazokat lehet kapni. Itt van kisebb Devision. Zseniális. Itt az egyik kis csetresz, mellette közvetlenül a másik, ahol ugyanazt lehet kapni. 19 fokon ott mutatja. Csodálatos. Gazdabolt csetresz egyben. Magokkal jól állnak. Ott van egy nagyon jó pofa kis vízforraló. Az nagyon tetszik. Nekem van piciben is. Udaédes. Vibrál a kép sajnos. Ez ilyen mindenes tényleg. És a bácsi mögöttünk nem török kávét iszik, hanem 3 az egyben. Ó, még itt is körbe lehet itt mindent járni. Ahol volt hely, oda pakoltak. De tojás is van, minden. Bejöttünk ide kis az ivókába, de csak tejet és kávét lehet kapni. Egyből rendeltünk is 3 csájt. Kemény 60 forint. És az öregek itt játszanak, az a helyi kis játék. Előálltak a csályok. Itt vannak, megkaptuk. Van hozzá
Kis cukorka, kis adag teácska, és megiszogatjuk. 19 fokot írt ki ott a kijelző. És mennyibe kerül egy tea? 60 forint. Ennyi, de a cukorra meg a kis tálkával, a kis tálkát az nagyon... Ez egy helyi kis tálka. Aranyos. Egy párat meg kell inni belőle, hogy megéljenek a helyi De kereskedők, de... mások itt az adottság. Lehet, hogy 10 forint a bérleti díja a ház. Jöttünk kemény 50 métert, és újabb kisbolt van, mellette pedig itt a kis városi csacsi. Itt és már több műszaki dolog van, ott az Atatürk. Oda tojálnak egy ilyet. Igen, az még megosztik. Aztán oda építették fel a házat. Igazi vidéki életet láthatjuk. Atatürk szoborca, lefukkant házak között, és tyúkok, tehén mindenfelé. Gyönyörű kilátás, tehát nagy szélsőségek vannak itt. Ez a végállomás. A való világ. Nagyon a kecskék ott vannak bent. Igen. Vannak ilyen pár ezer éves lépcsők, beleforogtak és az ott aztán. Ott lehet feljutni. Ott egy út. Nem nézzük meg? Dehogy nem. Boti, nem nézzük meg azt ott? Ne. És bemotorozunk egy ilyen római. Egy antik kenti, több ezer éves is. Bemotorozunk egy város. ilyen antik kentibe. Na ez itt érje pénzt. Miért ne? Hát ez egy olyan hely, amit meg kell mutatni, mert valami zseniális. Fú, ott a kis sziget, ott állunk valahol. Ezek még milyen szépen megmaradtak, és elég tárul a látvány. Nagyon komoly, hogy ami itt van előttünk, ez az egész egyébként a nekropolis, tehát a temető volt, és látni rajta ilyen téglalap alakú tömböket, alatta pedig szabályos téglalap lyukakat vájtak ki, itt a tábla tanúsága szerint. Itt is látható ez a kis szigetecske, a szabályos téglalapokat látjuk. Belevágják a... Belevágták. Ja, itt közel van egy dedurva. 2400 ilyen tömb van. És itt vannak sorban ezek a temetkezési kis lyukak. Ott is, itt is. Még konkrét kis lépcsőt is vájtak annó. Ezben pedig Kornél drónozik. Chance to love again, chance to love again. Then we can't erase and rewrite all our history. You know it's in the hands of fate, my friend. Ide jutottunk ki, azt a mindenét. Hát ez is egy olyan dolog, hogy ezt nem szabad kihagyni. Most pedig irány csónakozni, átmegyünk arra a szigetre. Itt a stég, itt az emberünk, United. Okay. De jól néz ki. Alapjáraton át is jöttünk. Itt lehet megtekinteni az 1100 millió oszlop éves oszlopot.
Azt mondta az úriember, hogy ez korábban egy templom volt, állt itt egy nagy templom középen, és hogy valaha ez a nagy tó tenger alatt volt. Két napot töltöttünk a Bafatónál, reméljük tetszett nektek ez a videó. Sziasztok! Sziasztok!